édesanyag, beismerkedhetünk Zolival, meg az ő barátnőjével. Hát, még barátnőjével. Az akkor... Na, mondj valamit a kapcsolatotokról. Nagyon utána a százházi kurva, De miért? Pontosabban. mikor beálltad neki felfelelségével, ellegélden kecseg. Gyere, szart ki magad! Mondj valamit. Na, Mondj, ez az üres kurva, államélméletet. Hát ez nem igaz, hogy csak azok csinálzik, hát én de megbaszom várjál, seggbe. azt mondták, leharaptad majdnem a faszát. Most nyilatkozz erre. Gyere, hát seggben nyomtunk elérve. Tényleg igaz? A hírek igazat mondanak. Hát figyeljen már ide. Ja, elnézést, Mónika, hogy van? Azt mondják, hogy majdnem te haraptad le a faszát. Hát, ki nem látnéz. Akkor még mondj valamit a szexi életetekről. Hát, a felső feltány vagy. De kicsit hangosabban. Hangos. Bocsarék a felső feltány, ennyi? Igaz a pali. És a segjük a milyennek néz ki? Hát... Tág? és lenne egy kérdésem magához. A lyukán van szőr. Van, És a lyuka tág? Be lehet volna. És a lyuka tág? Hát, ilyen. És ön csinálta, vagy? Én így van. És nyalta már ki neki? Hogy szép nyelve van. Na, most te mondj valamit magadról. Hogy hívják, Kati? Hogy hívják a csajodat? Rungló cigár. Na mondj valamit, te rumungló cigár. Tényleg igaz a hír? Tényleg igaz a hír? Hogy elukadtál? Ez üres kurva fél nyilatkozni, ugye? Fasz Hát én beszél úgy, mint egy nő. Mondj valamit, te hülye kurva! Énekelj már valamit. És mondjad, meg kell hódítani a szerelmét valami programmal, ének, vagy betaláltál rózsa. Akkor békítsük ki már egymást. Csinálj már neki egy produkciót. Énekeljen neki valamit. Mint az X-faktorban énekel. Csak sajnos kiesett. Kiesett, igen. Csak sajnos kiesett. Soma vagyok, hát az ő produkciója Énekeljen. nagyon nagyszerű. Énekelj De neki, még hogy kicsit fáradt farcsa vagyok, hangja. unatkozom. Kicsit még far. Énekelj neki. Fáradt vagyok, unatkozom. Na és akkor... Na, hadd szóljon. Na. Folytassa már, légy szíves! Köszönöm szépen, a műsort kapják meg. De énekelj már, énekelj. Hát fáradt vagyok, unatkozom. Nem, ő magától Na, kell akkor énekelni. dönts valamit. Valami jó éneket. Amiben meg tudnád hódítani Szilviát. Azt a kurva ribancot. Jaj, de dzsungeló De úgy egymás mellett kéne ülnetek. Nem? Vagy most nagyon-nagyon haragba vagy? Na, nem lesz itt kibékülés, vagy hogy lesz a további kapcsolat? Én a nagyanyjával szeretnék kívülni. Így van. De úgy az is felmerült a hírekben, hogy létesült a nagyanyjával, Szilvia nagyanyjával, és ő azt megmondta Szilviának, Szilvia meg nagyon rosszul esett. És ő az mit szól? Drukkol, hogy basszál meg. Akkor most magának most még kell, Szilvia vagy a nagyanyja? Válasszon De talán kettőjük a között. fia. Ott van Szilvia nagyanyja, vagy Igen. Szilvia, vagy a nagyanyja. Na válasszunk. Készítsünk Szilvia anyjához. Melyik kell? Nagyanyja. Menjünk a nagyanyjához, készítsünk fel egy riportot. Hé, Zohán! Zoran. Nagyanya! Jöjjön már ide! A nyakon basznak! Na jó, kamera le, a kulisszatitkot megáll.